Sziasztok! Megnézzük, hogy a következő fél évben mi várható a számotokra. Ez az előretekintés, ez a nyári napfordulóig tart, lévén, hogy most volt a téli napforduló. Most megnézzük, hogy a nyári napfordulóig mi az, amire számítani lehet. 3 csoportot készítettem elő, 1-es, 2-es, 3-as csoport, különböző ásványok választhatók az alapján, különböző kártyák választhatók az alapján, új a helyszín, új a kép, úgyhogy most elkezdjük. Először is az 1-es csoportot megnézzük, hogy számukra mi várható a következő durván fél évben. Hát nem napra pontosan, de azért majdnem. Tehát az 1-es csoportot választók számára mi várható a következő fél évben. Megnézzük, hogy mi az, amiről beszélnek. Az első lap lesz az, ami megmutatja, hogy milyen témáról lesz szó az első csoportnak a számára. A második lap az, hogy mi a helyzet jelenleg ebben a témában. És a harmadik pedig azt mutatja meg, hogy mi az akadály, mi az, amit le kellene győzni, mi az, ami segítene, hogyha legyőznéd a terveid megvalósítását, és a 4. lap pedig az, hogy mi lesz a várható kimenetele ennek az egésznek. Úgy. Nos, akkor megnézzük, hogy miről van szó. Mi a téma az 1-es csoportot választónak? A Kelyhek 2-es a szerelem lapja. Hát akkor ebből kiderül, hogy párkapcsolat talán. Mert a Kelyhek 2-es az lehet egy szívből, szerelemből végzett munka is tulajdonképpen, vagy egy olyan szerződés, ami hát a szívednek kedves szerződés. De a lényeg, hogy valami olyan, ami az érzéseid, ami az érzésvilágodat nagyon mélyen foglalkoztatja. Akkor megnézzük, hogy ha tudjunk meg többet erről. A Korongok 3-asa a munkalapja. Na, akkor itt már mindjárt bedől az első gondolat, hogy ez a párkapcsolatról szól, mert itt azt mutatják, hogy a munkaterületén lehetnek olyan szívbéli vágyaid, amelyek a következő fél évben valahogyan előbbre fognak jutni. Mert a Korongok 3-asa az a pozitív együttműködést mutatja, azt jelöli, és itt minden esély meg lesz arra, hogy ez hát nem csak a munka, hanem itt inkább úgy mondanám, hogy minden, ami az anyagiakat érinti, és akkor itt belefér ebbe az a szerződés is, amit mondtam. Tehát minden olyan terület, ami az anyagiakat érinti, ott azon a területen előrépése várható, hiszen a 3-as, és mint láthatjuk itt a csúcs, és arra mutat, hogy előre haladnak a dolgok. Méghozzá pozitív irányba, hiszen maga a Kelyhek 2-es, ami a szívbéli megvalósult kívánságot jelenti, egy olyan szerződést, ami érzelmileg nagyon pozitív tartalommal bír. Na de akkor lássuk, hogy mi a kihívás most ebben, mert hogy valószínűleg van kihívás. A Korongok királynője. Ez megint csak az anyagi világra utal. Tehát, hogy lehetséges, hogy ebben a munkában, vagy ebben a pénzhez, anyagiakhoz kötött dologban, lehet, hogy az akadályt pontosan az a gondoskodó
precízen, előre megtervező, mindent szépen összerakó tulajdonságod, vagy másnak a tulajdonsága a hátráltató tényező, ami pillanatnyilag akadályozza, vagy lehet, hogy a megvalósítás során akadályozni fogja azt, hogy ez a dolog összejöjjön. És azt gondolom, hogy ezen viszont könnyű segíteni. Tehát ahogyan ezen tudnál segíteni, az pontosan az, hogy engedd meg magadnak azt, hogy az érzéseid, a belső hangod, az intuíciód vezessen ebben a tekintetben, és ne az a gondoskodó hajlamod, ne az a mindent is kiszámító dolog, ahogyan eddig működtél, vagy ahogyan majd az elő fog jönni. És itt a kettőben egy olyan ellentmondást érzek, a szerelem lapja és a korongok királynője között, mégpedig azt az ellentmondást érzem, hogy amikor meg kell engednünk a magunknak azt, hogy tovább lépjünk ebből a mindig mindent előre tudni akarok, hogy hogyan fog végződni állapotból, hanem meg kell bíznom, hinnem, tehát a hit felé kell tovább lépni. És nagyon ezt érzem ebből, függetlenül attól, hogy mondjuk ennek a hagyományos értelmezése nem ilyen, de én azt gondolom, hogy itt pontosan ez a nagyon racionális, földhöz ragadt anyagiasság lesz az, ami gátló tényező lesz. Na de lássuk, hogy mi történik akkor, hogyha képes leszel ezt a kettőt összhangba, harmóniába hozni, és a császárnő jött ki. Nagyon érdekes. Tehát ez így annyira alátámasztja azt, amit én itt éreztem ebből az előző 3 lapból, hogy meg kell engedni azt, hogy a belső hangod irányítson. És a császárnő, ő az a nő, az a személy, aki egymagában a korongok királynője, de egymagában a kelyhek királynője, a kardok királynője, tehát minden egymagában, sőt a botok királynője is, és ő mindent képes egyensúlyba hozni, és ami a lényeg, hogy ő a gazdagító, ő a növelő, ő a bőséget hozó, az a személy, aki mindenből tud bőséget teremteni. Tehát amennyiben neked hasonló dolgaid lesznek, vagy terveid vannak a fejedben, akkor azt mutatják a lapok, hogy csak ennyit kell tenned, hogy ne ragaszkodj mereven a régi bevált dolgokhoz, a régi gondolkodásodhoz, a régi gyakorlatodhoz, uram, bocsá, komfortzónádhoz, hanem egy kicsit lépj ki belőle. Engedd meg azt, hogy a világegyetem, a mindenség vezesse a lépteidet. Lehet, hogy elsőre nem könnyű, de legalább, ha kísérletet teszel, akkor utána már kapsz hozzá támogatást, és mint ahogy a lapok mutatják, hogyha megvan köztük az összhang a kelyhek 2-es és a korongok királynője között, akkor ebből egy nagyon sikeres, nagyon bőséges, hosszú távú valami kerekedhet ki. Úgyhogy én ezt látom számodra a következő fél évre, és nagyon remélem azt, hogy sokatokkal fog ez rezonálni, és sokan meg tudjátok ezt oldani, hogy a belső hangot követitek,
És egyébként pedig köszönöm szépen, hogy itt vagytok, hogy megnézitek. Köszönöm, ha lájkoltok, amennyiben tetszik. És azt is, hogyha megírjátok, hogy járnak-e ilyen dolgok körül a gondolataitok, vagy mennyire aktuális számotokra ez, amiről éppen beszéltem. Minden jót kívánok nektek, sziasztok 1-es csoport, és akkor áttérünk a 2-es csoportra. Jó, akkor 2-es csoport, sziasztok, 2-es csoport, megnézzük, hogy számotokra mi következik ebben a következő fél évben. Elfelejtettem az elején mondani, hogy a témát sem tudom tulajdonképpen. Most az első lap fogja megmutatni, hogy mi az a téma, ami nektek a következő fél évben fontos, és jó lenne, ha erről beszélnénk. A második lap pedig megmutatja, hogy valójában mi a helyzet ebben a témában, akkor is, hogyha esetleg nem biztos, hogy te úgy gondolod, hogy ez így van. A harmadik lap pedig megmutatja, hogy mi az, ami akadály lehet ebben a témának a megvalósulásában, mi az, amin jó lenne, ha változtatnál valamicskét, az is lehet, hogy megmondja, hogy mit változtassál. És akkor a negyedik pedig a lehetséges jövő, lehetséges kimenetelről beszél. És most meglátjuk, hogy mi az első lap, mi a téma. A kardok királya. Húha, ő egy olyan nagyon racionálisan gondolkodó személy, aki képes uralni a gondolatait, aki képes őszintének lenni, sőt, ezt ki ismeri mondani, azt, amit őszintén gondol, időnként nem is biztos, hogy kellemes stílusban, vagy kellemes módon, de ő az a személy, akire nyugodtan számíthatsz, hogy ő nem fog téged állandóan becsapni. Tehát ő egy igazmondó személy. Megnézzük akkor, hogy miről van itt valójában szó. Van egy kelyhek lovagja a háttérben. Na, akkor ez egy párkapcsolati dolog lehet, tehát a 2-es csoportot választók számára elképzelhető egy olyan szituáció, hogy van egy személy az életetekben, akivel kapcsolati kérdéseitek vannak, és talán felmerül bennetek az a kérdés is, hogy vajon meg lehet-e bízni benne, lehet-e rá számítani, illetve hová fejlődik ez a dolog, hiszen ő még csak egy kelyhek lovagja, aki udvarolgat, de még nem az az elköteleződős fajta, és ez lehet a probléma a ti esetetekben. Kardok királyát látva a témakör megnevezésénél, vagy a szituáció leírásánál azt gondolom, hogy ez a személy, aki hát vagy most már benne van az életetekben, vagy a következő néhány hónapon belül belovagol, és nagyon bájosan és kedvesen fogja ajángatni az ő kelyheit, azt mutatják a lapok, hogy meg lehet benne bízni. Na de hát akkor mi itt a probléma? Megnézzük. Hoppá! A probléma az, hogy van egy kardok királynője. És itt ez viszont nagy probléma. Bár úgy látszik, hogy a kardok királynője hátat fordított a kardok királyának, de mégis azt látom, hogy a kelyhek lovagja viszont még próbálja az ő kelyhét annak a kardok királynőjének ajánlani, aki már hátat fordított ennek az egésznek. És akkor itt bőven lehetséges egy olyan 3-as kapcsolat, ahol ez a kelyhek lovagja, ez egy már meglévő személy, aki még mindig
a, annak a valakinek kínálgatja a kejhét, aki már tőle nem akar semmit. De akkor megnézzük, hogy mi lesz ebből. És az igazságszolgáltatás érkezik meg hozzá, ami alapján nekem nagyon az jön, hogy ugye az igazságszolgáltatás lapja az nem az emberi igazságszolgáltatásról beszél, hanem valójában az isteni igazságszolgáltatásról, ami időnként előfordul, hogy az emberi igaznak vélt dolgokkal ellentétes. Vagy legalábbis pillanatnyilag nem látjuk, hogy miért lenne az jó nekünk, vagy miért jó az nekünk, ahogy alakulnak a dolgok. Sokkal inkább lehetséges, hogy egy későbbi időpontban derül ki az, hogy miért volt jó valójában számunkra az a helyzet. És itt a kimenetel tekintve azt is érzékelem, hogy kettes csoport, több emberről van szó, a ti esetetekben vegyes a kimenetel. Tehát lesz, akinél ez a kelyhek lovagja sikerrel jár a kardok királynőjénél, és vissza tudja fordítani az időt, mindazt, ami történt, és más esetekben pedig nem fog sikerrel járni. Na de az is kérdéses, hogy ki itt a kardok királynője. Esetleg az, aki harmadik személyként mondjuk bejön egy kapcsolatba, és mikor kiderül, hogy ez egy 3 személyes kapcsolat, akkor hátat fordít az egésznek, és akkor ő lesz az, akit vissza akar hódítani a lovag, vagy pedig az a társ, aki vel együtt van ez a lovag, amikor a harmadik személy bejön, és utána azt a meglévő, vagy a társat akarja kiengesztelni. Tehát itt ez egy sok személyes játszma, sok lehetőséget magában rejtő dolog, viszont egy dolgot ígérnek a lapok, az, hogy az igazság, az isteni igazság, az győzedelmeskedik. És ez a lap magában azt is jelenti, hogy egyfajta karma zárás is megtörténik. Mivel hogy ez a karma lapja is, itt lehetséges, hogy sikerül lezárni valakivel egy karmakört, egy olyan kapcsolatot, ami kifejezetten azért jött létre, hogy ezt a feladatot, ezt a karmikus feladatot megoldja, és úgy érzem, hogy itt a kettes csoport választók számára ez a lényeg, hogy ha van egy hasonló szituáció, akkor azt mondja, hogy fél éven belül nagy eséllyel így vagy úgy, de ezek a dolgok lerendeződnek, és bízzál benne, te, mint aki itt vagy kérdezőként, hogy számodra még akkor is, ha pillanatnyilag nem úgy tűnik, hogy jól, de számodra a lehető legjobban fog záródni. Persze a többiek számára is, de most te vagy itt, és ezért hozzád beszélek, tehát, hogy akárhogy tűnik is az egész dolog, ezt tudd, hogy a te érdekedben és a te javadra fog végződni ez a kapcsolat, és én nagyon örülök, hogy itt voltál, és megnézted, és köszönöm szépen, hogy ezt így megtetted. Remélem, hogy a lehető legjobban alakulnak így a dolgaid, és ezt te így is éled meg, függetlenül attól, hogy most nem biztos, hogy így látszik, de azért meglátjuk. Köszönöm, és hogyha tetszett, akkor kérlek lájkold, vagy írd meg, hogy hogyan jött ez neked át, vagy megérintette benned valamit.
Köszönöm, hogy itt voltál. Minden jót kívánok, sziasztok! No, és akkor most lássuk, hogy a 3-as csoportot választók, ők a szelenit-rudat választók esetében mit mutatnak a lapok. Nektek mi az, amit a lapok mutatnak? Mivel témát sem határoztunk meg, ezért az első lap fogja megmutatni, hogy milyen témáról lesz szó a ti esetetekben. Mindegyik csoportnál más volt a téma. Lássuk, hogy a ti esetetekben mi lesz a téma. Miről szól a helyzet, a szituáció, amire kíváncsi vagy, ami te választod. A második lap pedig az, hogy mi a tényleges helyzet abban a témában, abban a szituációban, amiről majd itt beszélünk. És akkor a harmadik lap pedig azt fogja megmutatni, hogy mi az akadály ebben a szituációban, mi az, ami miatt nem haladnak gördülékenyen a dolgok, esetleg még arra is választ kapunk, hogy mi az, amit változtassál ahhoz, hogy megérkezzen az az eredmény, amit a 4. lap megmutat. No, akkor lássuk első lapnál, hogy mi a téma. A gondolatok. Azok a gondolatok, amik mostanában sokat foglalkoztatnak téged. Megnézzük a 2. lapot, hogy esetleg kapunk rá utalást, hogy milyen gondolatok ezek. A szerelemmel kapcsolatos gondolatok. És vajon miket gondolkodol, vagy gondolsz e tárgyban? Rákérdezek arra, hogy mit tudhatunk meg itt a gondolatokkal kapcsolatosan, milyen gondolatok járnak, vagy vannak az eszedben ezzel kapcsolatosan. 2 kérek rá. Hát, akkor járnak a gondolataid, hogy van egy szeretett személyed, és hogy fogtok-e találkozni. Lesz-e találkozás? Én itt nem egy egyszeri találkozásra gondolok, hanem hogy rendszeressé válnak-e a találkozások. Még azt is érzékelem ebből a lapokból, hogy jelenleg nem is biztos az, hogy sok esetben a nézők, egyes nézők esetében tudatosult-e már az, hogy ez egy valóban érzelmekkel teli kapcsolat. Lehet, hogy egyelőre csak ilyen barátság extrákkal, vagy barátság alapon működő kapcsolat, viszont az egyik személyben már úgy tűnik, hogy felmerült az a gondolat, hogy jó lenne, ha többet is találkoznánk. Akár, vagy az is, hogy esetleg, hogy elmélyüljenek ezek a dolgok köztetek, és megnézzük, hogy mi az, ami akadályozza ezt, vagy milyen probléma lehetséges. Lehetséges olyan probléma ebben az esetben, hogy az egyik személy az még nem elég vidám hozzá, és ez furcsán hangozhat, de mindjárt még rákérdezünk, hogy mi tudhatunk meg erről bővebben. Talán túlságosan sokat morfondírozok azon, hogy egyes kommunikáció az nem annyira a köztetek, amik lezajlanak, nem annyira örömteliek, nem annyira vidámak, lehet az is, hogy nem tudtok fesztelenül kommunikálni egymással, és a másik személy mondjuk ettől ennek nem örül, emiatt szomorú. Az is lehetséges, hogy azért is nem megy ez a kommunikáció, mert mondjuk az egyik személy még nincs igazán túl egy fájdalmas elengedésen,
és akkor itt az elengedés, ebben lehet szakítás, ebben lehet bármilyen gyász, ami, ami munkával is kapcsolatos, tehát lehet olyan szomorúság is, hogy valaki a szeretett munkáját elvesztette, és helyette egy pótlékkal kell beérni, de viszont, és emiatt szomorú, viszont nem látja azt, hogy helyette kapott egy csodálatos kapcsolati lehetőséget, mert még mindig a veszteségre fókuszál, és nem a lehetőségre a kapcsolatban. És emiatt, mivel hogy rossz helyen van a fókusza, ezért nem tudja megélni azt a fesztelenséget, ami ehhez szükséges lenne, hogy ők úgy kommunikáljanak. Ha ilyen helyzetről van szó, akkor a tanács itt ebben az esetben az, hogy fókuszt kell áthelyezni. Tehát, hogy ha te vagy az, aki a szomorúsággal vagy az elengedéssel még hadilában állsz az előző kapcsolatot, munkát vagy bármit, akkor neked direktbe ez a tanács, hogy akkor erőszakkal, tehát erővel kezdj el úgy kommunikálni, hogy ne nyomja rá a bélyegét a szomorúság. Ha viszont a másik személyedet érinti, akkor pedig próbálj olyan helyzeteket teremteni, ahol a fesztelenség az szóba kerülhet, és akkor egy idő után már megindul magától a nyelve mondjuk a másiknak, hogyha kezdi jól érezni magát, és egyre többet van a jó érzés állapotában, mondjuk mint a szomorúság állapotában. Ez befektetett energiát igényel, de hát ami könnyen jön, az könnyen is megy, és akkor ennek az ellentéteként, tehát amiért meg kell dolgozni, annak nagyobb a becsülete. Általában ez így működik, az én tapasztalatom szerint. Ezt talán érdemes meggondolni. És akkor a kimenetel, hát a viták. És akkor erre is rákérek, hogy most akkor így is úgy is vita lesz belőle, vagy pedig annak elkerülésére, igen. Ez jelenteti azt is, hogyha ezeket a vitákat el akarod kerülni, akkor, amit az előbb mondtam, de azt is jelentheti, hogy minden vita ellenére azért ott van a remény arra, hogy itt ez a kapcsolat stabilizálódik, hosszú távúvá válik, és meghozza azt a gyógyulást, ami ehhez a szomorúságból való kilábaláshoz szükséges. És mondom, tehát lehet, hogy már benne vagytok egy ilyen kapcsolatban, de lehet, hogy még csak most gondolkodtok ennek a kapcsolatnak az elmélyítésén. Minden esetre akármelyik verzió igaz, mindegyikből képesek vagytok, ezt mutatják a végeredményre vonatkozó lapok, mindegyikből képesek vagytok kihozni a maximumot, a legjobbat, még akkor is, hogyha ez mondjuk elsőre nem is úgy látszik. És én ezt így tudom értelmezni így a végkifejlett lapjaiból, és köszönöm szépen azt, hogy itt voltál. Köszönöm, hogyha tetszik és lájkolsz, vagy ha nem iratkoztál még fel a csatornára, akkor feliratkozol, és kívánom, hogy minden a lehető legjobban alakuljon mindannyiótoknak, és ha megírjátok ezt a kommentben, akkor annak is örülök, és minden jót kívánok ehhez nektek, sziasztok!